Bonjour et bienvenue à vous, chers téléspectateurs. Au cours des leçons suivantes, nous allons apprendre quelques nouvelles conjonctions de coordination. En ce qui concerne le vocabulaire, nous allons apprendre quelques mots et quelques expressions concernant l'hébergement. Installez-vous confortablement et allons-y. Köszöntöm a kedves nézőket, lássunk is neki a tanulásnak. A következő néhány lecke során megismerkedhetnek néhány ellentétes mellérendelő kötőszóval. Ezek olyan szavak, amelyek két ellentétes jelentésű szót vagy mondatrészt kapcsolnak össze valamilyen logika alapján. Ami a szókincset illeti, a következő órák során a szállással kapcsolatos szavakkal és kifejezésekkel ismerkedhetnek majd meg. D'abord, voyons un client et une réceptionniste dans un hôtel. Ils parlent des chambres et des services de l'hôtel. Bonjour monsieur, que désirez-vous? Bonjour, je voudrais réserver une chambre à un lit pour 3 nuits. Nous avons quelques chambres simples, mais elles sont plus chères que les chambres à 2 lits. Je ne veux pas de chambre double, or je voudrais bien quelques services supplémentaires. Ce n'est pas un grand hôtel, pourtant nous avons quelques services supplémentaires. Az iménti szituációban egy férfit láthattak, amint egy szállodában érdeklődött a szobákról, illetve a szolgáltatásokról. A most következő pár leckében a szállással kapcsolatos szavakkal, kifejezésekkel foglalkozunk, illetve tanulunk majd pár ellentétes mellérendelő kötőszót is. A most látható mondatban az or viszont ám ellentétes kötőszó szerepel, illetve láthatják a kétágyas szoba és az extra szolgáltatások kifejezéseket is. Figyeljék meg, hogy míg a magyar nyelvben vesszőt kell tenni az ellentétes kötőszó elé, addig a franciában nem kell kitenni a vesszőt. Nem szeretnék kétágyas szobát, viszont szeretnék néhány extra szolgáltatást. Je ne veux pas de chambre double, or je voudrais bien quelques services supplémentaires. A most látható mondatot a recepciós hölgy mondta, aki a férfi vendégnek válaszolt a hotel szolgáltatásaival kapcsolatban. A purtán azonban kötőszó ezúttal nem egy mondaton belül szerepelt, hanem egy új ellentétes jelentésű mondatot vezet be, és ha ezzel a szóval kezdődik a mondat, a francia használja a vesszőt, a magyar mondatba viszont nem kell írásjelet tennünk. Ez nem egy nagy szálloda, van azonban néhány extra szolgáltatásunk. Ce n'est pas un grand hôtel, pourtant nous avons quelques services supplémentaires. À présent, regardons une femme et un homme qui se promènent au bord de la mer, en bavardant au sujet de leur hébergement. Sylvie, qu'est-ce que tu penses de notre hôtel? Je l'aime bien. Ce n'est pas un hôtel de luxe, cependant les chambres sont belles et bien équipées. Oui, la climatisation est nécessaire en notre saison. C'est un hôtel 4 étoiles. La salle de bain est toutefois assez petite. Oui, c'est vrai, mais la vue est magnifique. Az iménti szituációban egy nőt és egy férfit láthattak, akik a tengerparton sétálgatva a szállodájukról beszélgettek. A most látható mondatban a toutefois azonban kötőszót láthatják, amit az ige és a főnévre vonatkozó melléknév közé kell tennünk. Láthatják továbbá a mondat első felében a hotelek rangsorolásánál használt 4 csillagos kifejezést is. Ez egy 4 csillagos szálloda, a fürdőszoba azonban elég kicsi. C'est un hôtel 4 étoiles. La salle de bain est toutefois assez petite. A most látható mondatot a férfi felelte a hölgy előző a szállodát illető kritikájára. Az úr szerint a kisméretű fürdőszobát a remek kilátás kompenzálja. A mondatban a leggyakoribb ellentétes kötőszó a de szó szerepel, előtte vesszővel akárcsak a magyar nyelvben. Igen, ez igaz, de a kilátás csodálatos. Oui, c'est vrai, mais la vue est magnifique. Enfin, apprenez les conjonctions de coordination avec moi. Veuillez répéter après moi, s'il vous plaît. Cet hôtel de luxe est très cher, mais il est fantastique. Mais, cet hôtel de luxe est très cher, or il est fantastique. Or, cet hôtel de luxe est très cher, pourtant il est fantastique. Pourtant. Cet hôtel de luxe est très cher, cependant, il est fantastique. Cependant. Cet hôtel de luxe est très cher, il est toutefois fantastique. Toutefois. Au cours de la leçon suivante, nous allons apprendre quelques mots et quelques expressions concernant l'hébergement. Merci beaucoup de votre attention. À bientôt
Et d'ici là, n'oubliez pas de consulter notre site internet www.mediaclick.hu.